Sziasztok, én Kristóf vagyok az Orotempótól, és a mai videóban megmutatjuk nektek, hogyan készíthetitek el ezt az egyedi menü effektet a saját oldalatokra. Először is szükségünk lesz egy flexboxra, amelynek a szélességét teljes szélességre, magasságát pedig 115 pixelre fogjuk beállítani. Minden tartalmat ebben a dobozban középre igazítunk, majd a margót lent 115-re, a pozíciót pedig fixre állítjuk. Fontos, hogy a konténer Z indexe 100 legyen. Ezután testre szabjuk a belső margót, a jobbot is és a balt is 30 pixelre állítjuk. Nem szabad elfelejteni, hogy a következő CSS osztályt is beállítsuk ennek a flexboxnak. A videóban használt CSS osztályokat, ID-ket, illetve kódokat a leírásban található linken megtaláljátok egy kis magyarázattal. Ha ezzel meg vagyunk, hozzáadjuk a saját logónkat a headerhöz és testre szabjuk. Ha meg vagyunk, megadjuk neki ezt a CSS osztályt. Ezután elhelyezünk mellé egy konténert, amin elvégezzük a következő beállításokat. Ha ezeket mind beállítottuk, az értékek összekapcsolását kikapcsoljuk, a pozíciót pedig módosítjuk abszolútra, ahol a vízszintes tajolást jobbra, 35-ös eltolással, a függőleges tajolást pedig felülre, szintén 35-ös eltolással fogjuk használni. Szokás szerint megadunk egy egyedi CSS osztályt, ezután ennek a konténernek beállítunk egy kis szegélysugarat, majd elhelyezünk benne egy gombot, amit szintén saját dizájnunkhoz fogunk igazítani. Ezt a gombot a navigátorban egyszerűen megkettőzzük, és az alsónak beállítjuk az eredeti inverzét. Ha ez is megvan, hozzáadunk egy újabb konténert, amit a hierarchiában majd legalulra fogunk helyezni. Ezt teljes szélességre kell állítanunk, 480 pixeles szélességgel. A haladó beállításoknál a Z-indexnek megadjuk a 10 értéket, a pozíciót pedig abszolútra állítjuk, majd megadjuk a megfelelő tájolás és eltolási értékeket. Fontos, hogy az értékek összekapcsolását ebben az esetben is kikapcsoljuk. Ez a konténer lesz a menünknek a háttere, amit megint saját dizájnotoknak megfelelően testre szabhattok. Ehhez hozzáadunk egy újabb konténert, amin elvégezzük ezeket a beállításokat. Majd belehelyezünk egy ikonlistát, amelyben a listaelemeket megint csak a saját oldalatoknak megfelelően elneveztek és testre szabtok. Ne felejtsétek el mindegyik listaelem hivatkozásába bemásolni a linket, amely majd a kívánt oldalra irányítja a kattintókat.
Szükségünk lesz még egy ikonlistára, amely majd a közösségi média oldalainkra irányítja a felhasználókat. Nem szabad elfelejteni, hogy az alsó ikonlista és az általam kiválasztott konténer CSS osztályát is beállítsuk. Most jöhet egy kis HTML, és mint már említettem, ezeket a kódokat a weboldalunkon, a leírásban található linken megtaláljátok. Rendkívül fontos az oldal használhatósága és a SEO szempontjából is, hogy minden, amit elkészítünk, responsív legyen, úgyhogy a következőkben elkészítjük ezt a menüt telefonra is. Először is megfelelően elhelyezzük a logónkat. Ezután pedig jöhet maga a menü, aminek a wrap funkcióját no wrap-re állítjuk. A szélességét 95, magasságát pedig 40 pixelre. Beállítjuk a menü tájolását, és elvégzünk néhány módosítást a betűméretekben. A menüt tartalmazó konténer szélességének mértékegységét egyedire kell állítani, és a rubrikát ki kell töltenünk a következő kóddal. Befejezésképpen szükség lesz még néhány apró módosításra, és készen is van a menünk. Videóban bemutatott utasításokat megfelelően követtétek, a menütök így fog kinézni. Reméljük, hogy tetszett ez a videó, amennyiben igen, dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, ezzel nagyban támogathatjátok a munkánkat. Köszönöm szépen a figyelmet, én Kristóf voltam, sziasztok!